Csodálják meg ezeket a pompás ételeket, mindegyik friss gyümölcsből és zöldségből készült, amelyek jó ízűek, színesek és táplálók. Semmivel nem készülne el az étel gyorsabban és könnyebben, mint ezzel az eszközzel. Ez a Salad Chef Smart a Genius-tól. Ez egy vadonatúj salátakészítő készlet. Pompás saláták készülnek a segítségével pillanatok alatt. Nagyszerű előételeket készíthetünk vele, ezeket perceken belül melegíthetjük és fogyaszthatjuk. Ez a termék kiváló német gyártmány. Egyszerű, de ugyanakkor első osztályú. A pengék rendkívül precízek, Genox technológiával készültek. Ezek életre szóló pengék. Szeletelünk, aprítunk, kockára vágunk, zsülienre és negyedre is vágunk a pengékkel hatékonyan. Gyorsan szeletelünk az edény tetejéről, szabad kézzel is szeletelhetünk egyenesen a salátára, ezután befedjük az edényt és a hűtőben tartjuk. Az ételhordót az irodába, összejövetelekre és piknikre is magunkkal vihetjük. A Salad Chef több mint egy tucat konyhai eszközt helyettesít. Egyetlen edényben mindent elkészíthetünk. Ez nem csupán okos, ez Genius. Köszöntöm Önöket! Ha Ön szereti a jó saláták ízét, de nem akar időt pocsékolni, ezt szeretni fogja. Ez a Salad Chef Smart a Genius-tól. Ezzel nem csupán salátát készíthetünk. Nézzék, milyen gyors és könnyű a Salad Chef. Könnyen felaprózom a jégsalátát. A paradicsomot nehéz felvágni, de nézzék, egyetlen nyomással kockára vágom, akár a kis gombát is. Kicserélem a pengét, beteszem a közepes kockázó pengét, ezzel a retket is könnyen feldarabolhatom. A hagymát könnyezés nélkül felvágom, a kőkemény répát is könnyedén felvágom. Felvágok még 2 répát. Ezt nézzék meg! A termék segítségével húst is szeletelhetünk. Felvágom a sonkát és a friss sajtot. A főtt tojást is felszeletelem. A tojást egyetlen nyomással felvágom. Az egészet összerázom. Nézzék, milyen szép ez a saláta. Uborkát is adhatok hozzá a Genius szeletelővel. Ez gyors, egyszerű és könnyű művelet. Nézzék az eredményt. Vékony szeleteket kaptunk és gyönyörű paradicsomot. Ez a tökéletes saláta. Frissen elkészült 1 percen belül a Salad Chef Smart-tal. Nem véletlenül Salad Chef Smart a neve, tökéletes a formája. A tál akrilanyagból készült, nagyon könnyen használható. A vágófedő tartós, könnyen lezárhatjuk a tálat. A rozsdamentes acélpengék Genox technológiával készültek. Ez nem jelent mást, mint hogy a pengék hosszú éveken át élesek maradnak. A tál roppant könnyen tisztítható. Ha megnyomjuk ezt a gombot, nézzék, minden visszahullik a tálba, és nem az asztalra. Könnyen és gyorsan felvágom a paprikát. Nézzék, milyen hamar fel tudom vágni, kockára is vághatom a zöldséget. Ezt a tököt levesekhez és pörköltekhez is felvághatom. A póréhagymát is könnyedén felvághatom. Mindig tökéletes szeletekre vágom a hagymát. Ez nem egyszerűen okos, ez a Salad Chef Smart a Genius-tól. Ide nézzenek! Tökéletes kockák a tökéletes desszerthez. Egyszerűen átpréseljük a gyümölcsöt. Nézzék! Felvágom a kivit, a görögdínyét és a feta sajtot. Engedje szabadjára fantáziáját. Ha ezeket összekeverem, csodálatos desszertet készíthetek belőle. A Salad Chef-fel nem csak salátát készíthetünk, hanem előételt is. Falatnyi nagyságú szendvicset, könnyen és gyorsan. Kockára vágom őket, és így szolgálom fel. Nézzék, ha mulatni van kedve, készítsen kiadós ételeket. Nézzék, 1, 2 és 3. Et voilà! Perfetto! Azért szeretem a Salad Chef Smartot, mert sok időt spórolok vele. Elfoglalt 2 gyermekes anyja vagyok. Könnyű, egészséges gyümölcsöt és ételeket kell készítenem a családomnak. Ez nagyon okos eszköz, nagyon szeretem. A férjemmel nagyon szeretjük használni a Salad Chef Smartot. Nagyon könnyű használni. Ebédre a kedvencét, a gyümölcssalátát készíti el. Fontos, hogy mindig egészséges, jó ételeket fogyasszunk. A gyümölcs és a zöldség az étrendem fontos része. Nagy örömet szerez nekünk a Salad Chef Smart. Mindenkinek ajánljuk. Késsel akar hasább burgonyát készíteni? Felejts el! Egyszerűen nyomja át a burgonyát a pengéken, aztán még egyet. Még egyet? És még egyet. Gyorsan vághatjuk a burgonyát vastagra és vékonyra is. Tökéletes hasább burgonya másodperceken belül. Ez csupán egyfajta szeletelés. A Salad Chef Smart-tal 6 különböző módon szeletelheti a burgonyát. Ez elképesztő! Minden zöldséget és gyümölcsöt többféle módon szeletelhetünk. Rengeteg lehetőségünk van.
A Salad Chef Smarttal gyorsan szeletelünk, rengeteg ételt tárolhatunk, salátákat és sok más ételt. Nem kell sokáig dolgoznunk, jó ízű, egészséges ételeket készíthetünk gyorsan a Salad Chef Smarttal. Elmondjuk, hogyan rendelhetik meg. Bemutatjuk a Salad Chef Smartot a Genius-tól. Ez egy vadonatúj salátakészítő készlet. Pillanatok alatt elkészül a segítségével a legfinomabb saláta. Fantasztikus előételeket is készíthetünk vele, villámgyorsan. Kiváló főételek is készülnek a segítségével. Ezeket percek alatt felmelegíthetjük és fogyaszthatjuk. Szeletelünk, aprítunk kockára, zsülienre és negyedre vágunk rendkívül hatékonyan. Gyorsan szeletelünk a tál tetejéről vagy szabadkézzel egyenesen a salátára. Az aprítás nagyon könnyű, a Salad Chef másodpercek alatt végez. A tálat ezután befedjük és az ételt a hűtőben tároljuk. Később a tálból szolgáljuk fel az ételt. Az irodába, egy összejövetelre és piknikre is magunkkal vihetjük. A Salad Chef Smart első osztályú, ugyanakkor egyszerű termék. Több mint 1 tucat konyhai gépet helyettesít. Elkészítés után kiöblítjük, vagy a mosogatógépbe tesszük a tálat. Mindent egyetlen tálban tárolunk. Ne költsön egy vagyont a konyhai gépekre. A Salad Chef Smart kiváló és könnyen használható eszköz. Alacsony áron kapható. A Salad Chef Smarthoz tartozik a tárolótál és a lezárható fedő. Egyetlen gombnyomásra visszahullik a tálba az ételmaradék. 2 éles, rozsdamentes acélpengét adunk a készlethez. Ezek Genox technológiával készültek. A pengékhez védőbetét is jár a biztonságos tárolásért. Tony konyhafőnök szakácskönyvét is megkapja a vásárló. Rengeteg saláta, előétel és főétel receptjét találjuk meg benne. Mindezeket rendkívül alacsony áron adjuk. Az első 500 telefonálót ezzel a frissen tartó fedővel jutalmazzuk. Ez a fedő hűti az ételeket, hidegen tartja őket a tálban. A tetején csészék vannak, a fűszerekhez és az öntetekhez. Evőeszközt is adunk a fedőhöz. A fedőnek ára van, de mi ajándékba adjuk önnek. Ez azonban nem minden. Ha most rendel, a Smart vízszeletelő készlettel jutalmazzuk önt. Ezzel a tálba vagy egy tányérra is szeletelhet. A Smart vízszeletelő készletnek ára van, de ezt ajándékba adjuk önnek. Készlethez tartozik a szeletelőfedő, a tállal, a pengék, a védőbetéttel, a receptkönyv, a frissen tartó fedő, a szeletelő készlet. Mindezeket alacsony áron vásárolhatja meg. Érdeklődjön kedvezményeinkről. Kedvezményes áron vásárolhat tőlünk pengéket, tálakat és tartozékokat. Salad Chef Smart a Genius-tól. Megmutatjuk, hogyan rendelhet. A Salad Chef Smarton nagyon hamar elkészül az egészséges étel. Elkészítek 3 fogást, kevesebb, mint 5 percen belül. Felvágom a vörös cikóriát. Ezután kicserélem a pengét, elhelyezem a szeletelőt. Ezután a tálba vágom az édes köményt. A puha narancsot is felszeletelem. Nézzék, minden esetben kiváló az eredmény. Nézzük, mi van a tálban. Gyorsan összekeverem az egészet, és tányérra teszem. Öntettel tálalom a salátát. Kiváló előétel a család számára. Sült zöldséget készítek a főételhez. A Salad Chef Smarttal könnyen felvághatjuk a zöldséget. Friss cukkinit is adok hozzá. Késsel bizony nagyon sokáig kellene szeletelnünk a zöldséget. Most a serpenyőbe teszem, és hirtelen sütöm meg. Perceken belül elkészül a ropogós, ízletes főétel. A desszert trópusi gyümölcs. Friss ananászt és egy kis papaját adok hozzá. Kicserélem a pengéket. Ezt most kiveszem. Beteszem a szeletelőpengét. Finom kivit is használok. Látni fogják, hogy minden szelet tökéletes. Még néhány gyümölcs, és el is készült a salátánk. Nézzék, milyen friss ez a gyümölcs saláta. Kevesebb, mint 5 perc alatt 3 fogást készítettünk. Az előétel a vörös cikóriás saláta, a főétel a ropogós sült zöldség. Ez nagyon egészséges. A desszert a gyümölcskehelyi joghurttal és pirított zabbal. Minden könnyen és gyorsan elkészült a Salad Chef Smarttal. A régi gépek csak a helyet foglalják. A Salad Chef Smart mindenre képes. Kevesebb pénzt, időt és helyet igényel. Az én egyik kedvencem a csirkés cézár saláta.
Gyorsan felszeleteljük a csirkehúst a pengék segítségével. Leveszem a fedőt. Nézzék ezeket a tökéletes kockákat. Friss krutont adok a salátához, és románó sajtot. És már is elkészült a tökéletes cézár saláta. A Salad Chef Smart valóban könnyű és gyors. Tony versenyre hívta ezeket a tanulókat. Arra kíváncsi, ki tud hamarabb salátát készíteni. A tanulók vagy a Salad Chef Smart? Jól van, srácok. Kockára vágott mediterrán salátát fogunk készíteni. Ti kést használtok, én pedig a Salad Chef Smartot. Értitek? Készen álltok? Szeletelés! Figyelem, elkészült az első salátám. Lassúak vagytok. Hozzáfogok a második salátához. Gyerünk, srácok, szórakoznunk kellene. 2, 1, álljatok meg! Srácok, ide nézzetek, 2 tökéletes salátám van. Semmi sincs a vágódeszkán, ez a Salad Chef Smart műve. A Salad Chef Smarttal időt spórolok. Bárki használhatja, egyetemi hallgatók, családok. Nagyon kényelmesen és gyorsan használható. Mire vár? A Salad Chef Smart a tökéletes salátakészítő készlet. Finom salátákat és sok más ételt is készíthetünk vele villámgyorsan. Mindent megtalál benne, amire szüksége van. Garantáltan elégedett lesz. Rendelje meg most! Bemutatjuk a Salad Chef Smartot a Genius-tól. Ez egy vadonatúj saláta készítő készlet. Pillanatok alatt elkészül a segítségével a legfinomabb saláta. Fantasztikus előételeket is készíthetünk vele villámgyorsan. Kiváló főételek is készülnek a segítségével. Ezeket percek alatt felmelegíthetjük és fogyaszthatjuk. Szeletelünk, aprítunk, kockára, zsülienre és negyedre vágunk. Rendkívül hatékonyan. Gyorsan szeletelünk a tál tetejéről vagy szabad kézzel egyenesen a salátára. Az aprítás nagyon könnyű. A Salad Chef másodpercek alatt végez. A tálat ezután befedjük és az ételt a hűtőben tároljuk. Később a tálból szolgáljuk fel az ételt. Az irodába, egy összejövetelre és piknikre is magunkkal vihetjük. A Salad Chef Smart első osztályú, ugyanakkor egyszerű termék. Több mint 1 tucat konyhai gépet helyettesít. Elkészítés után kiöblítjük, vagy a mosogatógépbe tesszük a tálat. Mindent egyetlen tálban tárolunk. Ne költsön egy vagyont a konyhai gépekre. A Salad Chef Smart kiváló és könnyen használható eszköz. Alacsony áron kapható. A Salad Chef Smarthoz tartozik a tárolótál és a lezárható fedő. Egyetlen gombnyomásra visszahullik a tálba az ételmaradék. 2 éles rozsdamentes acélpengét adunk a készlethez. Ezek Genox technológiával készültek. A pengékhez védőbetét is jár a biztonságos tárolásért. Tony konyhafőnök szakácskönyvét is megkapja a vásárló. Rengeteg saláta, előétel és főétel receptjét találjuk meg benne. Mindezeket rendkívül alacsony áron adjuk. Az első 500 telefonálót ezzel a frissen tartó fedővel jutalmazzuk. Ez a fedő hűti az ételeket, hidegen tartja őket a tálban. A tetején csészék vannak a fűszerekhez és az öntetekhez. Evőeszközt is adunk a fedőhöz. A fedőnek ára van, de mi ajándékba adjuk önnek. Ez azonban nem minden. Ha most rendel, a Smart Víz szeletelőkészlettel jutalmazzuk önt. Ezzel a tálba vagy egy tányérra is szeletelhet. A Smart Víz szeletelő szintén pénzbe kerül, de ezt ajándékba adjuk önnek. A készlethez tartozik a szeletelőfedő a tállal, a pengék a védőbetéttel, a receptkönyv, a frissen tartó fedő, a szeletelőkészlet. Mindezeket rendkívül alacsony áron vásárolhatja meg. Figyelem, a terméket hamisítják. Óvakodjanak a rossz minőségű, veszélyes termékektől. Érdeklődjön kedvezményeinkről. Kedvezményes áron vásárolhat tőlünk pengéket, tálakat és tartozékokat. Salad Chef Smart a Genius-tól. Megmutatjuk, hogyan rendelhet.